Elrepül. Átment. Második. Átment. Harmadik. Nem ment át. Hatodik. Nem ment át. Mivel fog átmenni? Hetedik. Átment. Nyolcadik. Átment. Kilencedik. Nem ment át. Küldj egy kocsit, Dani. Küldj egy Tizedik. kocsit. Nem ment át. De nem ezt a nagy lót akartam. 11. Átment. Újra. Nem ment át. Na, a Super G! Van! Nem a tiéd!